a nevem Jászmin, és ma egy sulis videó lesz. Kezdjük. Jó reggelt! Átöltözök gyors, utána már látunk az is. Tényleg ma van az én videó, sejtik el! Fél órával kész. Akkor itt vagyunk az iskolában, látom, még senki sincs itt, én jöttem az elsőnek. Addig várok. 2 órával később. Ma van az a nap, amikor 6. osztályba átmentek. Jászmin átment. Sophie átment. Barbie nem ment át. Ez az átmentem. Majd Sophie-nak és Barbie-nak majd megüzenem, hogy átmentek, meg nem mentek át. 2 órával később végre, hogy itthon vagyok. Csináltam hotdogot is ezek. Bocsánat a hangzavarért. Nagyon inkább lefeküdök, mert holnap suli. Akkor jó éjszakát. Csinálok, hogy 2-szer mondtam. 3 jó éjszak, vagy jó reggelt. Ó, 3 óra. Na nem baj. Átöltözök és készülök. Akkor gyorsítok. Csinálok kaját, azt. Kész a kaja? Jó, itt vagyok. Még időben ideértem. Ma megint nem jön Sophie és Barbie. Hát akkor mindegy, én leszek egyedül. Ma a dolgozatot fogsz írni. Itt az asztal a dolgozat, én meg addig kimegyek gyors a WC-re. Dolgozat mindig. Akkor gyors megcsinálom. Olyan másodikos feladat. Szorzó. Nem felelő tábla. 1 órával később. Kész. Kész, tanár úr. Akkor adja be a dolgozatot. Úgy. Akkor átnézem. Akkor szünet. Végre a szünet.
akkor én kimegyek a... Akkor én addig mit csináljak? Ülök, az kész. Már, akkor megyek az órára. Csak utána szélhezni, és rajzolj egy cicát. Hajrá! Oké, tanárnéni. Fél órával később. Kész, tanárnéni? Kész. Oké, megnézem. Hú, nagyon szép, kapsz egy 5-ösre. De akkor vége az órának. Hazamehetsz. Oké, tanárnéni, csak... Végre, hogy hazamehetek. Fél órával később. Mit csináljak? Unatkozok. Sziasztok srácok, ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok és iratkozzatok fel. Sziasztok!